Szeretnék üdvözölni mindenkit a mai napon a 1956-os forradalmi szabadságharc emlékére rendezett összejövetelünkön, ezen a helyen. Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, jest mi niezmiernie miło, że tak wielu spośród polskich braci i sióstr się tutaj dziś spotyka. Budujmy polsko-węgierską przyjaźń. Dziękujemy. Mivel lengyel vendégeink is vannak, ezért így a rendezvény egy része kétnyelvű lesz. Úgyhogy igazából én nem is a történelmi hátteréről szeretnék beszélni a mai napnak. I wouldn't like to talk about the historic background or give a historic lecture to you today. I just want to bring some more important things into your attention. Inkább két nagyon fontos összevetést szeretnék nektek elmondani. We'd like to talk about two important topics. Az egyik nagyon fontos dolog, hogy számomra nagyon megdöbbentő az az érdektelenség, ami a magyar történelemmel kapcsolatos, akár mint Magyarországgal szemben jelen van. I'm very surprised about the lack of attention of people what happened in Hungary and why so less people interested about that. Az elmúlt hetekben, amikor jártam, keltem és találkoztam más magyar emberekkel, és megemlítettem nekik azt, hogy a mai nap itt lesz egy megemlékezés a lengyel ház előtt 56-tal kapcsolatban, és kérdeztem, hogy nem esetleg szeretnének-e jönni. For the last couple of weeks when I was going around and I met people and I mentioned this event to them and I asked them if they would be interested to come and I was surprised of the lack of the attention. A legtöbben csak azt mondták, hogy én minek menjek oda. Itt élek Londonban. Nekem már nincs nagyon közöm Magyarországhoz, meg ami ezzel kapcsolatos dolog, mint eszmeiség, hazaszeretet. Most of the people just said, why I'm supposed to go there? I'm living in London now. It's not a common home with Hungary anymore. Sőt, még egy ilyen gúnyos kérdés elhangzott, hogy te, mint fiatalemberként egy ilyen gyönyörű őszi délutánon, ami például a mai nap is, miért nem használom ki másra? Miért nem használom fel másra? Londonban rengeteg lehetőség van, amit lehetne csinálni. Miért akarok egy magyar megemlékezésre elmenni? Someone also teased me as a young person why I'm willing to sacrifice my afternoon and my time to organize a meeting like that and remembering for the heroes. És nekem az volt a válaszom azért, mert én nem felejtettem el, hogy honnan jöttem. Én magyar ember vagyok, és nem csak magyarul beszélek, hanem a szívem is magyar. My answer was simple. I'm not just a Hungarian. I have a Hungarian soul too. A másik gondolatmenet, amit szeretnék veletek megosztani, ami a legtöbb embernek elkerüli szintén a figyelmét az 1956-os forradalommal kapcsolatban. Mégpedig az, hogy az a forradalomnak mind a mai napig vannak nagyon mély következményei, nem csak a nemzettudat szempontjából, hanem gazdasági értelemben is. Another thing I'm willing to bring to your attention, there are consequences of the revolution, what we are still feel today, also economical and historical and cultural. Ugyanis 1955-ben a szovjet hadsereg elhagyta Ausztriát. Ausztria akkori életszínvonala körülbelül megegyezett az akkori magyarországi életszínvonallal. In 1955, the Soviet army have left Austria, and that time the life standard of Austria and the people who live in there was the equivalent of Hungary. Szóval, ha győz ez a forradalom, akkor most a napjainkban
Az lenne a verseny, hogy kinél van nagyobb minimálbér nálunk, vagy az osztrákoknál, kinél nagyobb a jólét. If that revolution could have succeeded, the question would be whose life standard is higher, the Austrian or Hungarian? But as we see, that's not the case today. Mindenki tudja, hogy mi a helyzet ezzel szemben. Hol vagyunk mi például az osztrák átlag életszínvonalhoz képest. Everyone knows how is the Austrian life standard and the wages and how are the Hungarians. Ez az, amit mi köszönhetünk a Kádár rendszernek. Ezért nem fogom soha megérteni azt, akik nosztalgiával gondolnak vissza, hogy a akkori puha diktatúrában milyen jó volt, mert biztonság volt, jólét volt, és minden volt. That's why I never would understand how some people can be nostalgic about the communist system and the soft dictator of Kadar. Gondoljunk csak bele abba, hogy azért a 35 évért, amit az úgynevezett gulyás kommunizmusba kaptunk, azért például az én generációm, én egy 28 éves fiatalember vagyok, az én generációm is még mindig fizeti az árát. Just think about a bit what we call so-called gulyás communism, the soft dictatorship. We're still suffering today, and the youngsters today, they're still paying the price. Mégpedig azt az árat fizetjük meg, hogy míg 56-ban 100 000-eknek kellett elmenekülnie a megtorlások elől, we're paying the price. In 1956, hundreds of thousands of people had to leave the country and just to escape punishment. És napjainkban azt éljük meg, hogy nincsenek tankok, nincsen megszálló hadsereg, látszólag. Most gazdasági értelemben történik ugyanez. Today we don't have an occupation army in Hungary, we don't have tanks, but we also push down by economy. Most nem kell fizikálisan harcolnunk, mégis effektíven nem fenyegeti a fizikális létünket senki, mégis 100 000-ek hagyják el az országot, mert nem tudnak otthon megélni, nincsen munka, és ezt külföldön látják ennek a lehetőségét. Literally, we don't have to fight today. We don't need to call in arms, but there is no job, and your future is not safe. So people have to leave the country even today. Úgyhogy befejezésül ezt a gondolatmenetnek azt szeretném mondani, hogy erre szinte senki nem gondol, hogy ez is 56-nak az egyik súlyos következménye. Just for closure, I would like to remember everyone this one of the consequences of 1956. Nagyon remélem azt, hogy a mi generációnk még megéli azt, hogy vissza tudjunk költözni mindannyian a hazánkba, Magyarországra. I hope there's gonna be a time, even during our life, we can go back to our country and live there. Szabadságban és a nemzeti büszkeséggel a hátunk mögött. In freedom and in national pride. Köszönöm szépen, hogy meghallgattok. Thank you for listening. A mai nap úgymond vezérszónoka Szarvas József bátyánk lett volna, aki a 56-os veteránok világszövetségének, veteránok és szabadságharcosok világszövetségének az angliai társelnöke. Viszont az elmúlt napokban olyan súlyosan rosszabbodott az egészségügyi állapota, hogy sajnos nem tudta elvállalni azt, hogy ma itt szóljon hozzánk. Viszont elküldte az üzenetét, amit Kata László fog felolvasni. One of the major speaker of One of the speakers today would be one of the veteran of 1956. Unfortunately, the gentleman condition is not as good like used to be in his younger days when he was fighting. He's in the hospital today. But he sent us a letter. So Laszlo gonna read up the letter. Please listen.
Laci. A szabad világ. Világ népei, az 1000 éves Magyarország őrtornyain kezdenek kihújni az utolsó lángok. A szovjet hadsereg megpróbál szétszúrni bennünket. Páncélosaik és ágyúik Magyarországon dübörögnek át, asszonyaink, anyáink, leányaink veszélyben vannak. Mentsétek meg lelkeinket! SOS! SOS! Lehet, hogy most szólal meg utoljára az utolsó szabad magyar rá. Világ népei! Hallgassatok meg! Kedves fiatal barátaim, nem szeretném nektek elmondani, hogy mi is történt 56-ban, mert úgy is tudjátok azt pontosan. Dear young friends of mine, I wouldn't like to tell you what happened in 1956 because I'm sure you already know that. Az örömöm vegyül a bánattal, amikor mostanában magyar fiatalokkal találkozom Londonban vagy Anglia szerte. I have a mixed feeling, sadness and happiness when I meet Hungarian youngsters in London or in the UK nowadays. Az örömöt azért érzem, mert hallok nagyon sok magyar szót az elmúlt évtizedekkel szemben, I'm very happy to hear many Hungarian words, de sok bánattal vegyül ez az öröm. but I have sadness as well. Először is, mert a mai nap nem lehetek veletek itt ezen az alkalmon, ami pont az én generációmról szól, tanulságként nektek. I'm very sad I can't be with you today because this day is about my generation. Én már nem vagyok egy mai legény, megöregedtem, nekem már csak múltam van, viszont nektek jövőtök. I'm not young anymore, I got old. I don't have a future, just my past, but the future is still ahead of you. Annó, amikor én kényszerűen emigráltam, a harcok leverése után, annak az volt az oka, hogy nem volt választásom. Vagy megyek, vagy halok feleslegesen a megtorlások által. The time when I had to leave Hungary after the revolution, I had no choice. I had only two choices: leave the country and live, or stay and suffer the punishment and could die. Ahogy Vasalbert mondta volt, a mai világban magyar emberként hősi életet kell élni, és nem hősi halált halni. As a famous Hungarian poet Albert Wash said, nowadays you have to live a heroic life, not suffering a heroic death. A mai magyar értelmiség és ifjúság viszont nem a tankok csövével néz farkasszemet, hanem a megélhetésnek, a lehetetlennek tűnő arcával, a családalapítás szinte álomszerű víziójával. Nowadays you don't have to face the tank, but you have to face financial crisis and try to make your living for yourself and your family. Én bízok a mostani ifjonc magyarokban. I put my trust to generation today. Minket Jampecnek csúfoltak, ez kb. Annyit jelentett akkor, hogy semmire kellő haszontalan. Mégis egy egész világ csodálta azt, amit megcselekedtünk. They used to call us Yampets, what is a form of useless, but the whole world were admiring our fight. Pedig nem tettünk mást, csak kiálltunk Magyarország becsületünkért és a szabadságért, a szabadságunkért. But we didn't do anything else, just stood up for the honor of Hungary and our own honor. Szerény véleményem szerint 21. századi magyar fiatal embereket sem sajnálnám le, sőt, megcselekednék azt, amit mi is. In my opinion, the youngsters of the 21st century, they are no less than we were. They would do the same what we'd have done if the opportunity would arise. Ezért nyugodt vagyok, hogy 56-ban az a sok elesett bajtársam nem hiába halt meg. I'm very pleased, and I know my brother in arms in 1956, they didn't die in vain. Nem hiába adta életét egy szebb és jobb országért. They didn't give their life in vain for a better future and country.
Ezek az áldozatok nem voltak hiába valók, egy volt a cél, mégpedig Magyarország feltámadása. The sacrifices they weren't in vain. The goal was the future of Hungary. Az öreg Isten áldjon meg titeket! God bless you. Erőre, mint pesti srácok, erőre, mint kitívahon, zászlónk lobogjon a barikádon, édes hazánk nélküli hajnalon. 100 éjszakát, villasztva támadjuk újra bátor csatát. Angyal vigyázzon, rám is látok, erőre, mint pesti srácok. Emlékszem, volt egy puskád, hoztad a térre, én vártam rád. A piros, fehér, zöld karszalagod, golyó még nem járta át. Mivel a mai napon itt vagyunk a Ogniszkó Polszki épülete előtt, Today we are here in front of the Polish building Ognisku Polsku. többek között arról is híres, hogy a magyarok iránti tiszteletből elhelyezték ezt a emlékplakentet. It's famous of due to respect of the Hungarian revolutionary. They put that plaque on the wall. Amiért tisztelet és köszönetet szeretnénk nekik mondani. We appreciate the honor and thank you very much you done so. És szeretném szólítani Jurek Buzinskit, aki a Patria Fidelis fiatal lengyel társaságnak egyik vezetője. We have a Polish delegation here today, and I would like to call Jurek Byczyński, who is the chairman of the Polish Youth Federation, Patria Fidelis, to hold his speech, please. Thank you. Przymierze prosto z duszy, czerwień i biel się stykają. Dwa narody przykładają przyjaźnią, co granice kruszy. I dumnie od stuleci trwa, po dziś dzień od czasów armada. Wiecie żywe te dwa, zawsze razem, bratersko razem. Polak węgiel, pora tanki, i do szabli, i do szklanki. Polak węgiel, pora tanki, i do szabli. Friends, brothers and sisters, comrades, it's my great pleasure and honor to speak here today, especially after that speech of your veteran, such a distinguished guest, such an important person. People that went through these revolutions, people that fought, people that had no fear. They live amongst us. They are still here. They couldn't come to this demonstration, but they sent a speech. It's a very important message to us all that when you have spare time on Sunday or Saturday, please go and visit them, because they will tell you what's real history, they will tell you what's brotherhood, they will tell you what's honor. These things are very often forgotten today, and we cannot forget about them. I remember my speech right at this place exactly 1 year ago. It was a little bit colder that day, so we should be happy. And I remember exactly what I said. I remember about the Polish-Hungarian Brotherhood. I don't want to repeat myself, but I want to tell you a few interesting things. I looked up, I asked people about what kind of speeches, what kind of people were there connecting us. And I read about the church. And I think church is one of the most important things that binds us. Sometimes it's just brotherhood links between countries, but there is no such strong link as between Poles and Hungarians. I don't think any other two nations have something like that.
I found a speech by the mayor of Csepel, area of Budapest, Nemet Szilard. They were opening an exhibition for priest Jerzy Popiełuszko. That priest is one of the most known Polish priests. He's a spiritual hero to us all. And that priest was assassinated in 1984. But before, he was a real soldier. Not with weapons, but with words. He mentioned the Hungarians very often, the Hungarian struggle. In 1956, he had many speeches solidarizing with the Hungarians. And the communists didn't like that. And Nemet Szilard says that such a great hero is really amazing because he also spoke for us, for the Hungarians. He was tortured for the Poles, for the Hungarians, for the truth. And we need to commemorate as a whole nation, as two nations, for the bravery of such a person. And this is really beautiful. And I would like to say one more thing. Many of you were here with me and with us, the Poles here at Ognisko Polskie, when this place had little problems in the past. Some people wanted to sell the building. I will not get into the details, but I asked my friend Thomas and a few other Hungarian friends, hey, we need some help here. We are organizing a demonstration. Can you come? Maybe bring your flags as well. And I told my Polish friends, can you please bring your flags? And at that point, we didn't have any Polish flags, but Hungarians came with about 4 or 5 Hungarian flags. So this was a demonstration to keep this place in Polish hands, not to sell it to anybody else. And at the demonstration, there were only Hungarian flags. And that's why it really proves that if you have a Hungarian friend, you don't need an enemy. And especially today, I said, we are bringing Polish flags. More of them. Let's have more Polish flags than Hungarian flags. And I am happy because this is what happened. There is 1, 2, 3, 4, and there is 5 Polish flags. I hope you understand and you see that this is a small thing that we are showing to you, that we will always be together with you. I also thought last week when Thomas asked me to speak here, what else can I say to the Hungarians? What's something that could be interesting, something new? And I was walking with my father in a very small village, Skierniewice, next to Łódź. It's really tiny, few thousand people. And I'm walking and I'm thinking, and I promise you, just around the corner, I see a plaque like this, with the Hungarian symbol. And it was commemorating the Polish Bolshevik War in 1920. This is just few months after the peace in Trianon. You lost big amount of your country, most of your country, something which people here would not even understand what kind of a loss this is. You lost that. And few months after, you were sending us 22 million of ammunition from the Manfred Weiss factory from Czepel as well. And this plaque lies there in Skierniewice, and it says, grateful Poles to their Hungarian brothers. And there were flowers on that plaque. And I don't know if it was the commemoration or not, but there were flowers. And by these small acts, by these small things that are happening here between our countries, I'm really proud to be Polish and to be a Hungarian friend. Some people say, oh, why is there only 50 of us here or more? There should be more people. Where are all the other Hungarians? It doesn't matter, because we are the army. We have the goal to commemorate our past, our beautiful past, and each one of us has to have a duty to tell the truth about communism, tell the truth about the nations that fought together. And maybe it wasn't a fight exactly in 1956 together. The Poles were also under the occupation, but we did what we could. We sent blood, and we sent support, and we wrote articles. We did whatever we can. Anyway, I will not speak anymore because it's the Hungarian demonstration now, but I'm very thankful for the invite, and I hope that we will always be able to support each other at every important demonstration. Thank you very much. Köszönöm. Thank you very much, Sivek. Coming.
Barátom, mondd, merre vagy? Az utcán testvérem lövik, Pesten magyar vér folyik, rendőr rovat taposnak. Barátom, mondd, merre vagy? Mint eldobott kőszál a szó. Csak egy igaz út járható. Most pedig elhelyezzük a megemlékezés koszorúját. Our meeting almost came to the end. Only thing I have left. We would like to place the wreaths of the remembrance. So, Tamás, please. Mi volt 1956, barátom? Múlt, ami elmúlt. Egy nép, amely elhunyt. Hol volt, hol mondott. Se élő, se holt. Elfelejtetted a tettet, amikor a semmiből sok ember valamit teremtett. Sokáig nem is lehetett hallani, hogy mi volt ez a valami. Hogy valami volt. És ez a szabadság. És hogy futott előle a gazság? Pattant a ránk szorított bilincs, amikor utcára lépett, a sok neve nincs. A sokat emlegetett nép. Aki látta, felejthetetlen a kép. Ahogy ott vonult, ahogy a veres csillag az utcára volt. Ahogy dőlt a szobor, s még döltében is ölt. Ahogy egy nép ellen fordult a gyilkos tőre, s aki addig nem hitte, láthatta, hogy gyilkosa is ő, nem csak őre. Azt hitted, véget ért a rabság, s hogy elérkezik végre a szabadság. És hogy mert szabad vagy, a jövődet is visszaadják. A csillag lehult, a nap ragyog. Azt hitted, kis magyar, hogy elnézik neked a nagyok. Nem kértél sokat, csak az életed. S balgán azt hitted, hogy ellenértéknek beszámíthatják talán a véredet. Vér, vár. Vér, vád. Vér, ver. Aléltan elhever. A puszta föld. Ököl. Szorít. Elernyed. Földedbe bevernek, mint jelzőkarót. Élethosszig fizetheted ezt az adót. Jön a defterdár, s tőle megtudod. Néhány szép napért mennyi az ár. Mi volt az életed? Hiába kérdezed. Ahogy a helyet nézed népeknek sorában, légy büszke arra, ha csak kicsiny kokárda vagy világnak gombjukában. Szeretném megköszönni mindenkinek, aki ma megtisztelt minket és eljött erre az eseményre. Külön szeretném megköszönni az Augusto Polski épület vezetőjének ezt a lehetőséget, hogy biztosította nekünk a mai napra ezt a helyszínt, és mindenki másnak, aki eljött. I would like to say thank you to everyone who came today, and especially I would like to say a big thank you to the manager of Ogniscu Polsku to provide this place to us. És végezetül hallgassuk meg a magyar és a székely himnuszt. And please, for the closure, listen to the Hungarian and the secular anthem.
jaj, százszor elborítja, ne hagyd elveszni, Erdély viselő. Meddig élünk, magyar hajkú véve, megtörni lelkünk nem lehet soha. Szülessünk bárhol, földünk bármely pontján, legyen a sorsunk jó vagy mostoha. Maroknyi székely, podlik, mint a szikla, népek harcának zajló tengerén. Fejünk az ár, jaj, százszor elborítja, ne hagyd elveszni, Erdély viselő.